Nos, a tölgyek alatt, Margit sziget. A tölgyek alatt szeretek pihenni, hova el nem hat város zaja semmi. Zöld lomb közein áttörve az égbolt, s a rét mezein vegyül árny és fényfolt. A tölgyek alatt oly otthonos itten, évem leapadt, íme gyermek lettem, mint mikor a tölgy sudarát megmásztam, hol seregé költ, s vígan madaráztam. A tölgyek alatt több egykorú társal madárfiakat kifeszítenénk nyársal. Jó tűz lobogott, zizeg a kisbogrács, s ha bealkonyodott, haza már egy ugrás. A tölgyek alatt örömest valék én, bár a madarat hagytam utóbb békén. Gyermeki önző korom ifjú ábránd veszi ösztönző szárnyára, s tovább ránt. De tölgyek alatt valamerre jártam, szülőhonomat csak is ott találtam. Hol tengve tunyán hajt, s nem virul a tölgy, volt bár Kánaán, nem lett honom a föld. A tölgyek alatt még most is elülök, bűv kép csalogat, ábrándba merülök. Hajókerekek zubogását hallom. Hajrá, gyerekek, a vízi malom! A tölgyek alatt ím meglep az alkony. Hűsebb fuvallat zörög át a parkon. Felhők szemerebben, hazasietek, jobbott melegebben, ki vén, ki beteg. A tölgyek alatt vágynám lenyugodni, ha csontjaimat meg kelletik adni. De akárhol vár a pihenő hely rám, egyszerűen bár tölgy lenne a fejfám.